Shall we start? Could you open in prayer? Yes. Imádkozzunk. Mennyi Atyánk, az Úr Jézus Krisztus által áldunk és magasztalunk téged, és köszönjük, Urunk, azt, hogy te vagy az, aki tanítasz bennünket, nálad van a bölcsesség, minden kincse elrejtve a te szent fiadban, Jézus Krisztusban. Kérünk, hogy szent lelked által munkálkodj most bennünk, taníts minket bölcsességre, igazságra, és kérünk, Urunk, hogy áld meg ezt a mai előadás sorozatot Jézus Krisztus nevéért. Amen. Amen. Wait a minute. I need the Bible. Addig néhány szóban bemutatnánk az előadónkat. Dr. Bogumił Jarmulak, aki a CREC egyháznak, a 20 egyházkerületének a püspöke, vezető lelkésze, és ő lelkipásztori emeritus státuszban Lengyelországból jött hozzánk, az ottani református egyházból, Wrocławból. A Varsói Egyetemen végezte a disszertációját teológiából, és most fog nekünk tanítani, vagy fog bennünket tanítani azzal kapcsolatban, hogy mit kezdjünk az álmainkkal. Tony? I'm not Tony. I need to apologize first. Szeretnék bocsánatot kérni először. I'm not an American. Mert nem vagyok amerikai. I'm only a Polak. hanem egy lengyel vagyok. But that's not my fault, really. De ez nem az én hibám. So let's start with reading from the book of Genesis, chapter 2. Olvassuk Mózes első könyvéből a második fejezetet. Verses 10 through 12. 10-től 12-ig. A river flowed out of Eden to water the garden, and there it divided and became 4 rivers. The name of the first is the Pishon. It is the one that flowed around the whole land of Havilah, where there is gold, and the gold of that land is good. Bdellium and onyx stone are there. Édenből pedig folyó jött ki a kert megöntözésére, amely onnan szétágazott és 4 ágra szakadt. Egyiknek Pishon a neve, ez megkerüli Havilah egész földjét, ahol arany van. Ennek a földnek az aranya jó. Ott van illatos gyanta és ónixkő. We are still in the first chapters of the Bible. Még mindig a Bibliának az első fejezeteiben vagyunk. And we often don't pay too much attention to them. És gyakran nem szoktunk kellő figyelmet szentelni neki. We don't really often ask questions why God created the world that it is presented in the Bible. Nem tesszük fel a kérdést, hogy miért teremtette Isten a világot, ahogy le van írva a Bibliában. Why do we have all this information about the geography of the primeval world? És hogy miért van ennyire részletes leírása az ősi föld megteremtésekor? Why do we have this information about the river Pishon that goes to the land of Havilah and what kind of minerals we could find there? Hogy miért, mi az oka annak, hogy leírja, hogy van egy Pishon nevű folyó, és ez Havilah földjére folyik, és hogy miféle ásványi anyagok vannak ott. What does it have to do with the gospel, for example? Mi köze ennek az evangéliumhoz? What does it have to do with Jesus Christ dying on the cross? Mi köze van ennek ahhoz, hogy Jézus Krisztus meghalt a kereszten? What's the connection? What's the point of including this information in the text? Mi a lényeg ennek? Mi az oka annak, hogy ezt az információt belefoglalja ebbe a szövegbe? But on the other hand, many of the things that we read about in the first chapters of the Bible, they reappear further into the text. Ugyanakkor nagyon sok minden, ami a Biblia elején le van írva, többször ismétlődik aztán a Biblia folyamán. And as we go to the very last book of the Bible, the book of Revelation, we find many of the same things that are mentioned here also there in the New Jerusalem. És amikor a Biblia végéhez érünk, a Jelenések könyvéhez, akkor nagyon sok mindent találunk ott, ami itt le van írva, ahogy az bemutatja nekünk az új Jeruzsálemet. There must be some connection, and so there must be some significance. Kell, hogy valami kapcsolat legyen ezek között, és emiatt lényegesnek kell, hogy legyen. And one of the things that is
mentioned here in this text also reappears in the New Jerusalem that we'll read about in the last 2 chapters of the Bible. Mert nagyon sok minden, ami tehát itt le van írva, megjelenik az új Jeruzsálemben, a Biblia utolsó fejezeteiben. It is the gold. Ez az arany. It's mentioned here, Itt is említik, and we see it also in the New Jerusalem. és látjuk ezt az új Jeruzsálemben. And in between, we also see a lot of gold, both in the tabernacle of Moses and in the temple of Solomon. És nagyon sokszor látjuk az arany említését, mind a mózesi sátorban, mind pedig később Salamon templomában. So obviously, gold plays some kind of a role, important role, in the whole story that the Bible tells. Ezért nyilvánvaló, hogy valahogy az aranynak fontos szerepe van abban a történetben, amit a Biblia elmond. And this is one of the ways, well, this is the only proper way of reading the Bible, as a big story. És ez az egyik, sőt a legfontosabb megközelítése a Biblia olvasásának, hogy egy nagy történetről van szó. You have watched the Lord of the Rings. Láttátok, gondolom, a Gyűrűk urát. And you remember then, after they destroyed the ring, És emlékeztek arra, hogy miután elpusztították a gyűrűt, Frodo and Sam, they try to escape down from the mountain of doom. Frodo és Sam úgy akarnak elmenekülni, hogy annak a hegynek az oldalán jönnek le. You know, the rivers of lava are surrounding them. Körülveszik őket a lávafolyók. They sit on this rock, and what do they talk about? Egy kövön ülnek, és miről beszélnek? They talk about strawberries. És ők ott eperről, szamócáról beszélgetnek. Why strawberries? Miért szamócáról? How the strawberries are connected with the rest of the story? Hogy mi a kapcsolat a szamócának a történet többi részéhez? Well, because we see the strawberries already at the beginning of the story, right? Mert látjuk a szamócát a történetnek az elején. It's the Bilbo's birthday party, and there is this huge cake, and there are strawberries on top of the cake. Ott van Bilbónak a születésnapi bulia, és ott van egy hatalmas nagy torta, ami tele van szamócával. So that strawberries reappear at the end of the story, not without a reason. It's not a coincidence. És éppen ezért nem ok nélkül említeti meg a történet végén a szamócákat. Jó oka van rá. It connects the end with the beginning. Mert a végét a történetnek összekapcsolja a történet elejével. Basically, the whole adventure was about the strawberries. Mert így az egész kaland a szamócákról szólt. They went through all these dangerous adventures so that they can return to the Shire and eat a strawberry cake again. Azért mentek végig az egész nagy kalandon és történeten, hogy visszatérhessenek a megyébe, és ott újra szamócát ehessenek. But even the strawberry cake is more than just a cake. De még ez a szamóca torta is több, mint egy torta. I'm sure it was delicious. Biztos vagyok benne, hogy finom volt. We would love to have a piece of this cake. És nagyon szívesen ennénk egy falatot belőle. But it was a birthday cake. De ez egy születésnapi torta volt. It means that when they talk about strawberries, they talk not only about the cake, they talk about the birthday party that they had in the Shire. Mert amikor a szamócákról beszélnek, akkor nem csak a tortáról beszélnek, hanem arról nagy születésnapi buliról, ami ott volt a megyében. But the birthday cake and the birthday party is also something that we should perceive as a symbol of something yet bigger. És még ezen túlmenően is maga a születésnapi torta és a születésnapi buli is csak jelképe valami még sokkal nagyobbnak. We just talked about the Soviet Union with Janos. Most beszéltünk János egy kicsit a Szovjetunióról. And you know, in the Soviet Union, they also celebrated birthdays. For example, a birthday of Comrade Stalin. A Szovjetunióban is megünnepelték a születésnapokat, például Sztálin elvtársét. And of course, everybody who came to the birthday party of Comrade Stalin, they said, "Oh, the food is delicious, the company is the best." És akik eljöttek Sztálin elvtársnak a születésnapi bulijára, azt mondják, hogy fantasztikus az étel, kiváló a társaság. Of course, they didn't mean it. Természetesen senki nem gondolta komolyan. It's just what they had to say, not to lose their offices or lives.
ezt mondaniuk kellett, hogy ne veszítsék el a tisztségüket vagy az életüket. But in the shire it was different. Everybody who said, "Oh, this cake is delicious and the party is great and the company is excellent," they meant it. Viszont a megyében, amikor ott volt ez a buli, akkor azt mondták, hogy, és amikor azt mondta, dicsérték, hogy milyen jó volt a torta, milyen jó volt a társaság, milyen jó együtt lenni, ezt így is gondolták. So when we hear the two hobbits talking about strawberries at the end of the story, Ezért, amikor a két hobbit a történet végén szamócákról beszél, it's a small but very significant symbol of the whole life in the shire. ez szimbolikusan az egész életüket magában sűrítette, amit a megyében éltek. This is how we want to read stories. Így kell történeteket olvasnunk. We want to follow this kind of threads like the strawberries to understand the flow of the story better. Hogy követjük a szamóca útját ebben a történetben, hogy megértsük az egész mondani valót. And in the Bible, gold is one of these things that we need to pay attention to. És hasonlóképpen a Bibliában is az arany is egy ilyen kis részlet, amit követnünk kell. What happens with the gold? Mi történik az arannyal? What happens with us when we lay our hands on gold? Mi történik velünk, amikor kezünket az aranyra tehetjük? What is the purpose of gold? Sőt, mi az aranynak a célja? After we finally find it in the land of Havila, what should we do with the gold? Mikor végre megtaláljuk Havila földjén az aranyat, mit csináljunk vele? There are many questions connected with the gold, Nagyon sok kérdés kapcsolódik az aranyhoz, but it also means that there are many decisions that we need to make in connection with the gold. de ez azt is jelenti, hogy sok döntést is hoznunk kell az arannyal kapcsolatban. But the gold is not there. I mean, the gold is not right here in the garden. De az arany, mint látjuk, nem a kertben van azonnal. The Bible describes the original geography of the primeval world. A Biblia leírja ennek a korai világnak az alapvető földrajzát, And for whatever reason, God informed Adam that in the land of Havila there is gold and onyx and bdellium. és elmondja valami oknál fogva Ádámnak, hogy van ez a föld, Havila földje, és ott van arany, és illatos gyanta, és ónixkő. So now Adam faces a problem. És most Ádámnak egy problémával kell szembesülnie. Because God created the garden first, Isten megteremtette a kertet először, the Garden of Eden, which we call paradise. az Édenkertjét, amit paradicsomnak is nevezünk. You use the same word, paradise. Ti is Right? ezt a szót használjátok rá? Paradicsom. Paradicsom. Okay. Well, the word paradise actually comes from an old, oops, I forgot. Iranian language, yes. Ez egy régi iráni nyelvből származik ez a szó, hogy paradicsom. And paradise, back then in the ancient Iran, it was a walled garden. És ez a perzsa nyelvben egy kertet jelentett. It was attached usually to a big palace. Vagyis függő kert volt, ami egy nagy palotához kapcsolódott. It was safe, Biztonságos volt, it was beautiful. gyönyörű volt, There were all kind of exotic fruit. mindenféle egzotikus gyümölcs volt ott található. It's a place where you would want to spend your whole life. Egy olyan hely, ahol az egész életedet szívesen eltöltenéd. And you know, you may think about anything that your heart desires, and it would be there. Bármire, amire csak a szíved vágyik, ott megtalálod. This is why we as Christians often think about the work of Christ in the following terms. Éppen ezért mi keresztények gyakran úgy gondolkodunk Krisztus munkájáról, hogy Because of the sin of Adam, we were expelled from the paradise. hogy Ádám bűne miatt kiüzettettünk a paradicsomból. And then Jesus came and died so that we can return to the paradise. És aztán Jézus eljött, meghalt, hogy visszatérhessünk a paradicsomba. But already in the first chapters of the Bible, we see that this is not what God means for us. Viszont már látjuk a Biblia elején, hogy nem ez volt Istennek a célja velünk. Why? Miért? Because he put the gold in the land of Havila and not in the Garden of Eden. Azért, mert az aranyat Havila földjén helyezte el, és nem a kertben. And we could say, well, maybe that was better.
És lehet, hogy azt gondoljuk, hogy talán jobb is így, because we all know what gold does to men. mert tudjuk mindnyájan, hogy mit csinál az arany az emberrel. We already talked with Janos about the situation in Ukraine. Már beszéltünk Jánossal az ukrán helyzetről, We have some friends there, vannak ott barátaink, and then there is the war there. és ott a háború is, And then one of the most powerful people in the land, what does he do? és az egyik legnagyobb befolyással rendelkező ember ott mit csinál? He takes bribes, Elfogad vesztegetést, he extorts money from other people, emberekből kisajtolja a pénzt, so that he can buy a golden toilet seat, azért, hogy vehessen magának egy aranyból készült WC-t. so that he can poop into this golden toilet seat. Hogy ebbe tudjon ő székelni. You know, gold has some kind of magic attached to it. Ugyanis tudjátok, az aranynak valami különleges varázsereje van. It casts a spell upon people. Elvarázsolja az embereket. So maybe it was better than the gold wasn't in the garden, because if it were in the garden, then we would have immediately started quarreling and fighting over the gold. Mert hogyha az arany ott lett volna a kertben, talán már a történet kezdetén is elkezdtek volna vitatkozni és veszekedni az arannyal kapcsolatban. There is only one problem with this interpretation, Ezzel a magyarázattal azonban van egy probléma. because God and the Bible calls this gold good. Mégpedig az, hogy Isten és a Biblia végig ezt az aranyat jónak nevezi. It's not that gold is neutral, Nem minthogyha az arany semleges lenne, and for sure gold is not evil. és az arany az nem gonosz, Gold is good. hanem sokkal inkább az arany jó. You remember in the first chapter of the Bible when we read the description of the week of creation, Ha emlékeztek a teremtés történetére, és ott a teremtés napjainak leírására, after every day, minden nap után God looked at what he did and he said, it is good. Isten megnézte, amit csinált, és azt mondta, ez jó. And at the end of the sixth day, he said, oh, but this is very good. És a 6. napon azt mondta, hogy mindez pedig igen jó. And just a few verses later, he says, and there is gold that is also good. Sőt, aztán azt mondja néhány igeverssel később, hogy itt van arany is, és az is nagyon jó. Maybe a couple of centuries before Christ, Krisztus előtt néhány évszázaddal előtt some Jews decided to translate the Hebrew text of the Bible into the Greek language. néhány zsidó le akarta fordítani a héber Bibliát görögre. And they decided to translate this Hebrew word, good, by the means of Greek word, kalos. És ezt a szót, hogy jó, ennek a fordítására azt a görög szót használták, ami a kalos. And kalos means not only good, És a kalos nem csak azt jelenti, hogy jó, it also means beautiful. hanem azt is jelenti, hogy gyönyörű. Well, we all know that gold is beautiful. Mindnyájan tudjuk, hogy az arany gyönyörű. It's shiny, Ragyog, it's heavy, nehéz, it's súlya van, bright. nagyon világos, vagy ragyogó. It's like a piece of sun. Olyan, mintha a napnak lenne egy kis darabja. But then the Greek word kalos can also be translated as desirable. És ez a szó, hogy kalos úgy is Kalos. Igen, úgy is fordítható, hogy kívánatos. And yes, we all know that everybody desires gold. És tudjuk mindnyájan, hogy mindenki kívánja, akarja, szereti az aranyat. It's good to have some gold. Mindig jó, hogyha az embernek van egy kis aranya. It's good to have some silver. Mindig jó, hogyha az embernek van egy kis ezüstje. Because, Miért? well, just in case. Biztonsági Maybe one day, esetére. Talán when egy the nap, next war comes, you will be able to exchange it for a piece of bread. talán, hogyha a következő háború eljön, akkor el tudod majd cserélni, tudsz rajta egy kis kenyeret venni. So, the Bible, God himself, pronounces the gold to be good and beautiful and worth to be desired. Ezért a Biblia Istene az aranyat jónak, gyönyörűnek és kívánatosnak nyilvánította. And then we see that this gold reappears, as I said, in the tabernacle of Moses, in the temple of
Solomon. És aztán látjuk, hogy ez az arany újra előfordul a sátorban és később Salamon templomában, And finally in the New Jerusalem. és végül pedig az új Jeruzsálemben, Its streets are paved with gold. ahol az utcák is aranyal vannak kirakva. In the tabernacle, in the temple, the closer you come to the inner chamber, the more gold there is. A sátorban is és a templomban is minél közelebb kerültél a belső szentélyhez, annál több volt az arany. The cover that was covering the Ark of the Covenant was pure gold. A szövetség ládájának a teteje pedig teljes tömör aranyból készült. But the gold wasn't in the paradise. De az arany az nem a paradicsomban It volt. wasn't in the garden. Nem a kertben volt. Why? Miért? Because Adam was never meant to stay in the garden forever. Azért, mert Ádámnak soha nem az volt a vég célja az életének, hogy a kertben maradjon örökké. God wanted Adam to leave the garden. Isten akarta, hogy Ádám hagyja el a kertet. The garden was a kind of, well, maybe a school, maybe a kindergarten. A kert ezért valami iskola vagy óvodaszerűség lehetett. We can call it the womb of mankind. Nevezhetjük úgy is, hogy az emberiség méhe. And for the first 9 months, it's nice in the womb. És az első 9 hónapban jó az anyaméhben lenni. Especially if your mom listens to some nice music Különösen akkor, hogyha az anyukád jó zenét hallgat. instead of German techno. A német techno zene helyett. If it's German techno, then it's not so nice and cozy in her womb. Ha német techno, akkor nem annyira kényelmes az anyaméhben lenni sem. But after 9 months, if you want to stay in the womb for longer than 9 months, it's not a good idea. De 9 hónap után, ha még mindig szeretné az anyaméhben lenni, az nem egy jó ötlet. This nice, cozy, safe place is meant to be just a preparation room for you. Mert ez a meleg, kényelmes hely, ez csak egy felkészítés számodra. If you want to stay in the womb for longer than 9 months, it will turn into your tomb. Hogyha az anyaméhben hosszabban akarsz maradni, mint a 9 hónap, akkor ez az anyaméh számodra egy koporsóvá válik. I think this is how we need to think about the Garden of Eden, the paradise. És azt gondolom, hogy így kell gondolnunk nekünk is az Édenkertre, a It paradicsomra. was a place of preparation. Ez egy előkészítés, felkészítésnek volt a helye. Well, there is one more text in the 2nd chapter of Genesis that indicates this. És van még egy rész a Mózes első fejezetében, egy Mózes első fejezetében, ami erre utal. Because after God made Eve out of the side of Adam, Mert miután Isten megteremtette Évát Ádám oldalából, what did he say? mit mondott? And the man will leave the house of his father and his mother and join his wife, and they will become one body. Azt mondja, hogy éppen ezért a férfi elhagyja apját és anyjának házát, és a feleségéhez ragaszkodik, és lesznek ketten egy testé. Well, we have one problem here because who was Adam's father? Itt egy problémánk van, ki volt Ádámnak az atya? Well, it was God. There was no other father for Adam Nem volt más, mint Isten. because he wasn't born, he was created. Mert ő nem született, hanem teremtetett. What does it mean for Adam to leave the house of his father? És mit jelent Ádámnak az, hogy elhagyni az apja házát? Does it mean to break all relations with his father? Azt jelenti, hogy teljesen megszakít minden kapcsolatot az apjával? No, when our children get a little bit older, when they get married, they leave our houses to establish their own house. Ahogy a mi gyermekeink is, amikor egyre idősebbek lesznek, megházasodnak, elhagynak bennünket, és egy saját háztartást hoznak létre. If they are good kids, they don't break off any relations with the parents. Hogyha jó gyermekek, akkor nem fognak minden kapcsolatot megszakítani a szülőkkel. But they no longer live in the house of the parents. Viszont már nem élnek a szülők házában. So, Ezért there is the garden, ott a kert, there is the river,
ott a folyó, and there is the land of Havilah. és ott van Havila földje. And in the land of Havilah we have gold that is good. És ott van Havila földjén arany, ami jó. And God tells Adam about the gold. És Isten elmondja Ádámnak, hogy ott van arany. So obviously God wanted Adam to leave the garden and try to find the land of Havilah and try to dig the gold and figure out what to do with the gold. És ezért Isten akarta, hogy Ádám elhagyja a paradicsomot, a kertet, megtalálja Havila földjét, kibányásza az aranyat, és megtanulja, hogy mit kell azzal csinálni. The problem was that the garden was a really nice place. A probléma az volt viszont, hogy a kert egy túl jó hely volt. Who would want to leave the paradise? Ki akarná elhagyni a paradicsomot? It's a place that we all dream to return to one day. Hiszen mindnyájan arról álmodozunk, hogy milyen jó lesz majd egyszer oda visszajönni. You know, very often people say, oh, you know, the good old days. Amikor vannak emberek, és azt mondják, hogy ó, a régi szép napok. If we only could return to the childhood. Bár csak visszamehetnénk a gyermekkorunkba. Well, first, the childhood was not what we remember. Először is az a gyermekkor nem olyan, mint amilyenre emlékszünk rá. Second, it's not possible. Másodszor nem lehet. Third, it would be really embarrassing for us. Harmadsorban pedig elég szégyenletes lenne számunkra. Maybe you know people like this, people at the age of 50 or 60 who behave like they were children. Talán ismertek olyan embereket, akik már 50-60 évesek, és úgy viselkednek, mint egy gyerek. There is no glory in this. Ebben nincsen semmi dicsőség. There is only shame and embarrassment. Ebben nincsen más, csak szégyen és megszégyenülés. And yet it's hard to leave the garden. És mégis nehéz elhagyni a kertet. You know, Adam didn't know much about the land of Havilah. Ádám nem tudott túl sokat Havila földjéről. And besides, how would he get there? Yes, there was the way, the path, the river, but what good was it for? És másodszorban nem is tudott oda elmenni, hiszen ott volt a folyó, és hogy nem vezetett oda semmiféle út. He had to figure out how to travel there. Ezért neki rá kellett jönnie, hogy tud oda elutazni. He didn't exactly know how far the land of Havilah was. Azt se tudta egészen pontosan, hogy milyen messzire van Havila földje. He could assume, but maybe he wasn't sure whether there will be any fruit trees on the way to the land of Havilah. Feltételezhette, de nem tudhatta bizonyosan, hogy lesz-e útközben valami gyümölcsfa. He had to do a lot of thinking and planning. Sok gondolkodást és tervezést igényelt. So he had the goal, the end. He had the gold of Havilah that he wanted to reach, find and do something with it. Ezért ott volt előtte, lebegett előtte a cél, Havila földjének aranya, amit meg akart szerezni. But he had to figure out the ways and the means how to get there. De ki kellett találnia az útját és a módját annak, hogy tudod eljutni. He couldn't be just spontaneous on his adventure to the land of Havilah. Nem lehetett csak spontán, nem kerekedhetett fel csak egy spontán kalandra, hogy oda elmenjen. So, the first thing. Ezért az első dolog. The first problem that he had to overcome. Az első dolog, az első akadály, amin felül kellett kerekednie. He had to become excited enough about the gold of Havilah to actually leave the Garden of Eden. Az első, hogy kellően lelkesnek kellett lennie ahhoz, hogy ott akarja hagyni a paradicsomot, hogy elmenjen Havila földjére. We often call it motivation. Ezt gyakran mi úgy nevezzük, hogy motiváció. I think the excitement is probably a better word. Talán a lelkesedés az egy jobb szó erre. We could also call it a deep desire. Mondhatjuk úgy is, hogy egy mély vágyakozás. Because this is what actually provides motivation. Mert ez a mély vágyakozás az, ami motivációt, indítatást munkál. At least the English word motivation comes from the word to move. Mert az angolban a motiváció szó a indulni, mozdulni szóból, a move-ból származik. So he needed something exciting enough so that he would leave the coziness and the safety of the garden. Tehát kellett valami olyan dolog, ami indítatja vagy lelkesíti arra, hogy el akarja hagyni azt a kényelmes helyet, ahol élt. To leave what we could call his comfort zone.
úgy is mondhatnánk, hogy elhagyja az ő komfortzónáját. We often make decisions upon, well, this one issue. Is it comfortable? Is it convenient? Gyakran a döntéseinket ez az egy dolog határozza meg. Will it be easy? Ha döntést kell hoznunk, az a valami, az kényelmes számomra, könnyű? Or maybe I will have to make some sacrifices. Vagy lehet, hogy esetleg valamit áldoznom kell. Maybe I will have to sleep less. Talán lehet, hogy kevesebbet tudok aludni. And maybe to spend less time on TikTok. Vagy kevesebb időt kell a TikTokon töltenem. I mean, everybody who attended a school knows what I'm talking about. Mindenki, aki járt iskolába, vagy jár iskolába, tudja, hogy miről beszélek. Even if we could come up with a perfect school, the kids would still not be very excited about it. Még hogyha egy tökéletes iskolát is hoznánk létre, akkor is igaz lenne, hogy a gyerekek nem lennének teljesen lelkesek oda járni. Because there is a schedule. Mert ott van egy órarend. They are no longer really free people. Immár nem szabad emberek. The Bible, like the Apostle Paul, compares students to slaves. És a Biblia Pál apostol a tanulókat szolgákhoz, rabszolgákhoz hasonlítja. They don't decide what and when they want to do. Nem ők döntik el, hogy mit és mikor akarnak csinálni. Someone else makes all these decisions for them. Hanem valaki más hozza meg ezt a döntést helyettük. So, living a comfort zone is not something that we want to do. Ezért otthagyni a komfortzónánkat nem olyasmi, amit szívesen megtennénk. And yet, this is why God told Adam about the gold, which was good and beautiful and desirable. És mégis épp ezért mondta el Isten Ádámnak az aranyat, vagy beszélt az aranyról, ami szép, gyönyörű és kívánnivaló. And by the way, there are a few other things, maybe closer to the garden, which were not to be found in the garden. És egyébként voltak még egyéb olyan dolgok is a kert közelében, amelyeket a kertben nem lehetett megszerezni. The bread wasn't there. Kenyér nem volt a paradicsomban. I don't know about you, but there is nothing better for me than freshly baked sourdough bread. Nem tudom, hogy ti hogy vagytok, de nekem az egyik kedvenc ételem nincs annál jobb, mint egy frissen kisütött kovászos kenyér. For me, if a house doesn't smell like freshly baked sourdough bread, it's not really a home. Hogyha az én házam nem illatozik a frissen sütött kovászos kenyér illatától, akkor az nem is igazi otthon számomra. But there was no bread in the garden. De a kertben nem volt kenyér. And there were no grapes in the garden. És szőlő sem volt a kertben. So there was no wine in the garden. Ezért nem volt bor sem a kertben. Right? Ugye? Well, because God didn't put it there. Mert Isten nem ültetett szőlőt. No grapes and no wheat. Nem volt se búza, se szőlő. If Adam wanted to eat bread and drink wine, he would have to leave the garden anyway. Hogyha Ádám szeretett volna kenyeret enni és bort inni, akkor is el kellett volna hagynia a kertet. And he would have to learn how to use. És Where is it, Attila? What did he do to it? Wait, egy illusztráció. that's really important. Ez nagyon fontos. It's gone. Oh, somebody stole my lighter. Valaki elvitte a... Do you have lighter? No, I don't. Lighter. Nobody has Öngyújtó. a lighter. There's one here. Perfect. Thank you. Köszönöm. Now we are ready to leave the garden. Most már because készülünk elhagyni a kertet. Adam would have to have a knife Mert Ádámnak kell egy kés and a lighter, right? és egy öngyújtójának. Because these are the two things that you need if you want to make bread. Mert ez a Bake bread. két dologra van szükséged, ha szeretnél kenyeret készíteni. You need to cut it down. Le kell vágni a Well, kalászt, you need to grind it, le kell őrölni, and then you need to bake it. és aztán meg kell sütni. Well, but there were no lighters and there were no knives in the garden. De nem volt se öngyújtó, se kés a kertben. The two toys that every boy
desires. És ez a két olyan játék, amire minden fiú vágyik. So more and more and more problems we approach now. Egyre több problémához, vagy problémába ütközünk. Now the garden doesn't look so much like paradise that we dream about. Most már nem is tűnik annyira annak a paradicsomnak a kert, amire gondolnánk. No fire, no knives, Se tűz, se kés, no electricity, se elektromosság, no toilets, se WC, no nothing, just bananas. semmi nincs ott, csak banán. But it was safe. De biztonságos. And it was something that he knew. És olyas valami volt, amit ő ismert. So, to overcome this problem, God told Adam about all these other nice things that he put outside of the garden. Ezért Isten elmondta Ádámnak mindazokat a jó dolgokat, amelyeket ő a kerten kívül helyezett el. So that he would leave the garden, Hogy elhagyja majd a kertet, find all the nice, good things that God hid outside of the garden, és megtalálja mindazokat a nagyon jó dolgokat, amiket Isten a kerten kívül rejtett el. bring it back to the garden, Hogy hozza vissza a kertbe, give some of that to God, back to God, as egy an részét offering, adja oda Istennek felajánlásként, give the rest of it to his wife a többit adja oda a feleségének, to make her happy, hogy legyen boldog, so that she is also not bored but has something to do. hogy ő se unatkozzon, hanem hogy legyen mit csinálnia. You know, idleness is something that feels nice, maybe for 2 hours, Ugyanis a tétlenség jónak tűnik, amikor nem kell semmit csinálni, körülbelül 2 óráig. but we really want to be busy with something. De mindnyájan szeretnénk valamit csinálni, valamivel elfoglalni We magunkat. want to do something, we want to accomplish something. Szeretnénk valamit csinálni, szeretnénk valamit elérni. You know, whom shall I take as an example? Kit hozzak példának? Okay, when a lady Amikor egy hölgy bakes a really nice cake, süt egy nagyon finom süteményt, does she keep it to herself? megtartja magának az egész sütit? No, she wants to share it with other ladies or maybe with the rest of the family. Nem, hanem meg akarja azt osztani talán más hölgyekkel, vagy a család többi részével. She wants to share it, the good fruit of her work, with other people. Meg akarja osztani az ő munkájának gyümölcsét más emberekkel. Yes, she expects other people to say, "Oh, you are such a great cook or baker or whatever." És talán elvárja azt, hogy azt mondják, hogy ó, milyen jó cukrász vagy, milyen jól tudtál sütni. Well, but she also wants to share the joy with other people. De az örömét is meg akarja osztani más emberekkel. She wants to bless other people with the fruit of her work. Meg akar áldani más embereket az ő munkájának gyümölcsével. Well, men maybe don't bake as much, Talán a férfiak nem sütnek annyit, but they do other stuff de más dolgokat végeznek. because they also want to accomplish something. Mert ők is el akarnak valamit érni az életben. For example, David, he just finished a new website for his church. Például Dávid most fejezte be a gyülekezetének a weblapját. Well, he probably did it because his father told him to do this. Talán azért csinálta, mert az apja azt mondta, hogy csinálja meg. Maybe he did it because he got 10 forint for the work. Talán azért csinálta meg, mert kapott 10 forintot a munkájáért. But maybe he did it because he wanted to see what he can accomplish. De az is lehet, hogy azért csinálta, hogy megnézze, hogy vajon mit tudok elérni. And then to say, "Oh, I am somebody, I can do something." És hogy végén azt mondja, hogy én elértem valamit, tudok valamit csinálni. Something that other people would appreciate, not because they are my parents and they would always tell me, "Oh, I'm proud of you, boy." Valamit tudtam létrehozni, ami más embereknek jó, és nem csak azért, mert a szüleim mindig dicsérnek, hogy jaj, de jó kisfiú vagy. But because there is real value in what he did. Hanem azért, mert valódi értéke van annak, amit csinált. But you know what? In order to accomplish something, in order to find any gold in any land of Havila, De ahhoz, hogy bármit el tudj érni, hogy bármilyen aranyat ki tudjál bányászni Havila földjén, we need to think about 3 things. 3 dologra kell figyelnünk. First is the objective, what we want to achieve. Az első a cél,
Mit akarunk elérni? What is worth the effort, the time, the sacrifice? Mi az, ami megéri a rááldozott időt és energiát és áldozatot? Well, in the case of the gold of Havilah, it was easy because God informed Adam about the gold and its value. Itt ebben az esetben Havila földjén az arannyal egyszerű dolgunk van, mert maga Isten mondja azt Ádámnak, hogy mi az értéke ennek. Although the gold wasn't an end in itself. Bár az arany nem önmagában volt egy végcél. Because in the end, he was to find the gold, to dig the gold, and then bring it back to the garden, to adore the garden. Mert a feladat az volt, hogy keresse meg az aranyat, bányásza ki az aranyat, finomítsa ki az aranyat, és aztán vigye vissza az aranyat a kertbe, hogy felékesítse azt. How do we know this? Honnan tudjuk ezt? Well, it's not in the first few chapters of the Bible, Ez nincs benne a Biblia első verseiben, but as we follow the story, de ahogy a történetet követjük, we see that this is what gold was used for. látjuk azt, hogy épp erre használták az aranyat. To adorn, to beautify the sanctuary. Hogy feldíszítsék, hogy gyönyörűvé tegyék a sátrat, a szentélyt. And the garden was a kind of sanctuary. És a kert maga volt egy szentély. It was a place where Adam and then Eve could meet with God face to face. Olyan hely volt, ahol Ádám és Éva találkozhatott Istennel szemtől szembe. And then he would have to think about the ways, how to get there. Az egyik tehát a cél, a második fontos dolog, hogy hogyan, mi az útja annak, hogy oda eljut. He needed a plan. Kellett egy terv. He needed to draft a map of the river Pishon. Fel kellett térképeznie például a Pison folyót. He had to learn something about geology. Meg kellett valamit tanulnia a kőzettannól. To find gold, to extract it, Hogy megtalálja az aranyat, hogy ki tudja azt onnan venni, maybe to refine it. hogy finomítani tudja. So now we are talking about science. Éppen ezért már hirtelen a természettudományokról van szó. And then the third thing are the resources, the means. A harmadik dolog, amire viszont szüksége volt, az ennek megvalósításához szükséges erőforrások. What resources would he need? Milyen dolgokra lesz szüksége? And what would be the most important indisposable resources? És mi a fogyó eszközöknek a prioritás, a sorrendje? We often think about resources as money, vehicles, tools. Gyakran, amikor erőforrásokra gondolunk, akkor pénzre, járművekre gondolunk, vagy szerszámokra. But in this case, the most important resources were more of the spiritual kind. De ebben az esetben a legfontosabb erőforrás sokkal inkább lelki volt. First, he had the Word of God. Ott volt Isten igéje. This is the most important resource that we have. Ez a legfontosabb erőforrásunk, ami van, az Isten igéje. He had the basic description of the world and himself. Volt egy általános leírása a világról. And he also received a command from God to go where no man has gone before. És kapott egy elhívást, egy parancsot Istentől, hogy menjen oda, ahol ember még nem járt. It should also teach us a lot about how we need to treat God's commands. Éppen ez sokat megtanít bennünket azzal kapcsolatban, hogy hogyan fogadjuk Istennek a parancsolatait. If God commands something to do, Ha Isten parancsol valamit nekünk, hogy tegyünk meg, he does it as our loving Father. azt ő úgy teszi, mint a mi szerető atyánk. He wants, he means well for us, and this is why he commands us. Jót akar, jót kíván nekünk, és ezért adja nekünk a parancsolatot. This is why he sends us on a mission. Ezért küld bennünket egy küldetésre. Because he doesn't want us to stay children forever. Mert nem akarja, hogy mindörökké gyermekek maradjunk. Because a 2-year-old child is very nice, very funny, and everybody loves it. The way he or she is. Mert egy 2 éves gyermek nagyon kedves, nagyon aranyos, mindenki szereti, úgy, ahogy van. But if somebody is 40 years old and still behaves like a 2-year child, de ha valaki már 40 éves és úgy viselkedik, mint egy 2 éves, it's embarrassing and pathetic. az szégyenletes és szánalmas. Second, he had the Spirit of God.
Másodszorban ott volt neki Istennek a lelke. He had the breath of life in himself. Megkapta az élet lehelletét. This is the vital, the living power. Ez az éltető erő. This is the main source of our energy. Ez minden energiánknak a forrása. And then he had the community. És harmadsorban pedig ott volt neki a közösség. He couldn't find a fitting helper or companion among the beasts of the world. Nem volt hozzáillő segítőtárs a föld állatai között. And this is why God gave him Eve. És ezért adta neki Isten Évát. You know, the Bible from the very beginning tells us that we need community. A Biblia már a kezdetek kezdetén elmondja, hogy közösségre van szükség. We need other people. Szükségünk van más emberekre. We need other people who share the love for the gifts of God. Olyan emberekre, akik megosztoznak velünk Isten ajándékainak való örvendezésben. Who also have received the word of God with trust and gratitude. Akik szintén hálaadással és bizalommal fogadták be az igét. We need other people who, like we try to do, also walk in the Spirit. Olyan emberek, ahogy mi együtt a lélekben járunk. This was much more important than any GPS or maps or maybe 4x4 vehicles that Adam might need to go to the land of Havilah and find the gold there. És ez a három dolog, ez fontosabb volt minden GPS-nél, minden jeepnél vagy terepjárónál, amire Ádámnak szüksége volt, hogy Havila földjére jusson. We think that if we only had enough this kind of resources like tools, instruments, maybe also money, we would be able to accomplish much more. Gyakran azt gondoljuk, hogy ha ennyi meg ennyi pénzünk és eszközünk lenne, meg dolgaink, akkor mindent meg tudnánk valósítani. Well, they are important, but they are not the most important. Fontosak, de nem a legfontosabbak. The most important resources that God provides for us is His Word, His Spirit, and the community of the saints. Mert a legfontosabb három erőforrás, amit Isten ad nekünk, az az ő igéje, az az ő lelke és a közösség. I think it's time to finish the first talk. Ez az első előadásnak a vége. And maybe take a break. És unless there are some questions, we can take it now or after the third talk. Ha van kérdés, akkor most is fel lehet tenni, és utána tartunk szünetet, vagy az összes előadásnak a végén. Let's do it after the third talk, because if you forget any questions that you have now, it means that they were not really worth asking. Right? Legyen a harmadik előadás végén, mert ha addigra elfelejted a kérdésedet, amit most feltennél, akkor biztos nem is volt annyira fontos. Unless you write them down. Ha csak nem írod le. Okay, let's have a break. Jó, akkor egy 15 minutes? Yeah.